Hát 2007-ben kezdtem én ezt az egész szaunamester pályafutást, akkor még mint úszómesterként a jelenlegi munkahelyemen megfertőzött az akkori vezetőség, hogy lenne egy ilyen lehetőség, mit szólnánk hozzá, úgyhogy az elsők között voltam, aki szaunamesterként kezdett el foglalkozni ezzel az országban. 2007. szeptemberében megfertőzött, és azóta magával ragad. Két srác oktatta még annak idején nekünk, ők Ausztriából lesték el ezt a tudományágot. Ők azóta már nem művelik ezt az ipart itthon Magyarországon, az egyik dolgozik külföldön, a másik teljesen abba hagyta, és azóta inkább önfejlesztés van. Ők akkor nekünk 3 napon keresztül leoktatták, 12 programmal, 1 nap szaunába, akkor megtanultuk az alapjait, a többi az meg magától jött. Párom festik, készíti elő a jelmezeket, édesanyám varja, édesapám meg a technikai részét adja hozzá, úgyhogy így családi vállalkozás, 2 gyerkőcöm van, ők meg mindenki is hívják ezt milyen puszival, versenypuszival, sok szerencsapuszival indítanak be a szaunába mindig. 2 évvel ezelőtt fertőzött meg ez a show biznisz, show, láz. Előtte jelmeztől teljes mértékben elhatárolódtam, és akkor volt egy ilyen hátulról jövő gondolatom, hogy mi lenne, ha csinálnénk egy takarítónőset. Ez volt a legelső ilyen Magdi anyusként bemenni a szaunába, és klínes üvegből locsolni föl az illatokat, spriccolni rá a kályhára. 2 év ugyanabban az évben egyik országos szaunamesterbajnokságba is, meg a másikba is második helyet értem el a Cocktail nevezetű programommal. Alkottam 2 nagyot számomra, az egyik ez az Árkádiai volt, amivel ma indultam. Egy spártai gyermekről szól, ugye se a felsőtestem nem olyan, mint egy spártai harcosé, se a hozzáállásom, neveltetésem, így azt játszottuk, hogy Árkádiában rejtettek el a szüleim, hogy ugye a Tajgatoszi véneket kikerüljük, és amikor Perzsia megtámadja Hellászt, ugye az ifjú gyermek egy szomorú hírt kap az anyukájától, édesapja pajzsával tér be hozzá, ugye a gyermek magára ölti a pajzsot, és harcba száll a perzsákkal, hogy halott apja becsületét visszaszerezze. Verseny volt? Kell ezt így felfogni, hogy verseny? Az a baj, hogy kell, tehát máshogy hiába győzködjük magunkat, hogy nem kell izgulni, ezt csináljuk minden nap, és mindig ezt csináljuk. Ez akkor is belülről egy versenyérzés, egy plusz adrenalin löket, egy olyan sokkot ad, egy olyan többletet ad inkább, amit máskor nem érsz el, nem tudsz megvalósítani bent a szaunában. Úgyhogy verseny volt, de jó hangulatú verseny.